A lovasbetyároknak vagy úri betyároknak egészen más társadalmi állásuk volt, mint kistírű társaiknak. Gyors léptű lovakon jártak, bűncselekményeiket gondosan előkészítették, megtervezték és kíméletlenül végrehajtották. Amikor eltávolodtak a vásár helyétől, a 3-4 betyár utána vágtatott a kocsinak, előkerültek a lőfegyverek, az ilyet ember pedig átadta pénzét a fenyegető utonállóknak. A másik módszer szerint a betyár másodmagával elrejtőzött az árokban. Onnan fürkészték az áruval megrakott kocsikat. Amikor megfelelőre akadtak, csendesen utána poroszkáltak. Éles késeikkel átvágták a hátsó ponyvát, az értékes holmit lehúzták, ledobálták, a bakon ülő kárvallott pedig csak otthon vette észre a történteket. A vásárosok régi szokása volt, hogy gyakran 30-40-es karavánokban indultak hazafelé. A tehetősebbje lőfegyverrel járt, de legalább egy vasvillát mindenki felakasztott a kocsi oldalára. A betyárok rendszerint 4-5-en, esetleg 6-7-en hajtották végre büntetteiket. 2-3-an ritkábban, 10-20-as csapatokban elvétve támadtak. Egy maroknyi pisztolyokkal és karabéllyal felfegyverzett betyár olyan félelmetes erőt jelenített meg a 19. században, hogy a vármegye pandúrjai kétszer is meggondolták, üldözőbe vegyék-e őket. A betyárbandák élén a vezér állott. Nagyobb rablásoknál állandó csapatát alkalmi cimborákkal egészítette ki. Éjszaka jártak. Rablásaikat igyekeztek fegyverhasználat nélkül megoldani, de ha árulást vagy ellenszegülést tapasztaltak, sokszor megölték áldozataikat. Sérelmeikkel hónapokat vagy akár éveket is vártak, és a legváratlanabb pillanatban csaptak le ellenségeikre. A magyar betyárok hírnevét jól jelzi, hogy Sobri Jóska kalandjai különböző ponyva kiadványokban német nyelvterületen is elterjedtek. Amikor Windischgrätz 1848-ban előre nyomult, táborának szélső szárnya Pápán vonult keresztül. Egy osztrák ezredes azt mondta Bezerédi pápai prefektusnak: csak a Bakonyon tudjunk átmenni szerencsésen, utána már kardcsapás nélkül foglaljuk el egész Magyarországot. És mitől félnek a Bakonyban? Kérdezte Bezerédi. Hát ott vannak a csikósok, kanászok, betyárok, pandúrok, meg a híres Sobri vezér. Az osztrák ezredes szentül hitte, hogy csikós, kanász, pandúr, betyár mind-mind különböző hadosztály és fegyvernem, Sobri pedig valami híres generális. A leghíresebb magyar betyár kétség kívül Rózsa Sándor volt. ...1848-ban kitört a magyar szabadságharc, és 1848. októberében Kossuth Lajos amnesztia levelével Rózsa Sándor csatlakozott a szabadságharchoz, és 150 emberével vitézül harcolt a szerbek ellen a délbánáti hadszintéren. Kossuthba fölötlik, éppen Vásárhelyön, hogy Rózsa Sándort valamiképpen fogni, és a szabadságharc mellé kéne állítani. Találkozott Jókai a Rózsa Sándorral, vagy valamelyik betyár vezérével. És a következőt írja, egy mellevél tulajdonképpen, hogy amennyiben Rózsa Sándor egy szabad csapatot alakít, és az igaz ügy mellé áll, és az osztrákok ellen harcol a csapatával, akkor föloldja az eddigi bűncselekményeik alól, eltöröl mindent. Nagyon nagy elégtétel volt, hogy volt valaki, odajött, aki úgymond egy hivatalos ember volt, és azt mondta neki, hogy azok a betyárok, akik beállnak az ászló alá, az addigi bűneiktől mentesültek. Ez egy nagyon fontos pillanat, mert látszik, hogy ők szerettek volna emberi életet élni. És nekik nem volt direkt vágyuk az, hogy egész életükben betyárok legyenek. Minden szemtanú elismeréssel adózott a betyárok különös hadviselésének. Damjanich János tábornok például így látta őket.
Rózsa Sándor csapatjának vívása látásakor a sivatag gyermekei ötlenek előnkbe. Majd hegyen és ismét völgyen, a legnagyobb gyorsasággal látja őket az ember száguldó paripájukon az ellenséget űzni, majd pedig ravasz vigyázattal a zsákmányos marhát hajtani. S ha az ellenségtől észrevétetnek, zsákmányaikat elhagyva azt azonnal űzőbe veszik, aztán megint zsákmányaikhoz térnek vissza. Karikásaikkal nagyszerűen tudnak bánni. Kiverik vele az ellenséges lovas szemét, vagy hurkot dobnak a nyakába, úgy rántják le a nyerekből. Kazaksztánban jártam, és biztonsági őrökkel beszélgettem. Biztonsági őrök hajnali 3 körül lehetett, és szóba került, hogy az egyik fiatalembernek nálunk üstökre, hajdú üstökre van vágva haja, és megkérdezik, hogy miért így van vágva a haja, mert érdekes, mert náluk a gyerekeknek régebben szokták így vágni a hajukat, és mondom, hogy azért, mert a hajduknak így volt valamikor vágva, és arra emlékezünk ezzel. És ők azt mondták erre, valamikori kozákoknak az ők unokái, hogy a hajduk, igen, ők róluk emlékszik, igen, ő rájuk nagyon emlékeznek, azok nagyon nagy harcosok voltak, azoktól mindenki félt. Ez egy érdekes dolog, hogy Ázsiának a peremén találkozik az ember valakikkel, akik igazából nem tanultak magyar történelmet, nem tudtak ilyenről, ilyen dolgokról, és mégis emlékük volt a magyarságnak valamilyen harci minőségéről. A betyárok is ugyanezt a típusú magatartást tartalmazzák. Ők is ugyanúgy egy szerves magyar közösségből nőnek ki, ahol az emberek mezőgazdasággal, állattenyésztéssel foglalkoznak, ezek nagyon kemény, embert próbáló foglalatosságok. És egy olyan szerves kultúra, ami a táncban, a zenében és az összes többi tartalmában fölépít egy egész embert, ami nem arról szól, hogy ő direktben állattenyésztő, hogy ő direktben harcosnak készülne, vagy ő direktben édesapának készülne, hanem arról szól, hogy ez mind együtt. Abszolút nem úgy gondolkodtak, nem úgy cselekedtek, és nem úgy hajtották, nem azokkal az eszközökkel és fegyverekkel hajtották végre a harcot, mint az összes többi. Ez egy érdekes dolog, hiszen a világon egyedülálló, hogy működik egy betyár csapat, egy nagy tömegű betyár csapat, a fokosokkal, a két kézzel használt ostorokkal, a pányvákkal és az összes többi egyéb mással, ezt el lehet képzelni, hogy egy ilyen támadás hogy zajlott le, hát erről régen szép kis metszetek készültek, és érdekes leírások vannak azzal kapcsolatban, hogy az a néhány ütközet, amit ez a betyár csapat végül is megvívott, az milyen hírnévre tett szert végül is a délvidéken, amellett, hogy tudni kell, hogy az voltak túllengéseik, aminek a következtében végül is ez feloszlatásra kerül ez a betyár alakulat, de azért mégiscsak el kell mondanunk, hogy sokat valami nagyon nagy mély hagyománykészletet őriztek meg a korábbi könnyűlovas hagyományokból, és ezen már nem volt az a feszítő nyűg, ami az osztrák regularizált katonai elme fogságának lehetne leginkább elmondani. Ők szabadok voltak a ilyen jellegű döntéseikből, a kreativitásuknak nem állt ellen hatalom, nem állt ellen valamilyen deklarált gondolkodási mód vagy metódus. Magyar módon harcoltak. Tehát végülis amellett, hogy nem tanulták ezt a mesterséget, mégis egy csomó mindent abban a pillanatban önmaguktól tanultak meg. A betyárvilág már réges-régen elmúlt, de az egykori főszereplők mégis köztünk élnek. Ott vannak, ahonnan sem hatalmi szóval, sem erővel nem parancsolhatja ki őket senki emberfia, a magyar nép szívében.